látod, hogy Akár folyamatosan. Szunukám, Majd én. boldog szülinapot életem. Boldog szülinapot, nagylányom! Drágaságom, nagyon boldog szülinapot életem. Na, el tudod olvasni, mi van odaírva? Happy birthday. Igen. Várjatok. Tetszik? Igen. Szép lett? Igen. Milyen jó. Olyan, mint a killani. Ide néz anyára. Ide nézzetek. Mosolyogjatok, Tüdöcsi. Biztos tetszik, Cuni? Igen. Nekem nem ütől lett a szülinapom. Nagyon szépek van. Neked most volt a szülinapod, oki. Nézzetek ide, öcsi. Ez egy hónapja. Jaj, Úgy. úgy, jaj, de édes. Adjál puszit, tesónak. Puszit. Na, Cunu. Adjál öcsinek is majd. Az igen. Az a... Boldog szülinapot életem. Hogy jöttem?